elvándorolnak Afrikába. Így van, nagyon jó. Most elvándorolnak Afrikába. Viszont ugye ezt mi úgy sejtjük, hogy elmennek a madarak Afrikába, de az, hogy pontosan milyen útvonalon mennek, milyen, mikor indulnak el, mikor érkeznek, ugye ezt nem tudjuk, mert tehát tőlük nem tudjuk megkérdezni. És erre egy nagyon jó módszerem az átgyűrűzés. És ha itt most megfogunk egy madarat, és ezekből a kicsi apró gyűrűből rárakunk egyet a lábára, amin van egyszer egy Budapest felirat, alatta pedig egy hosszú sorszám, akkor ha valaki később akár a földközi tengerpartján, vagy akár a Budapestben úgy fogja ezeket a madarakat, akkor rögtön Budapestből tudni fogja, hogy ezt a madarat ezt Magyarországon gyűrűzték, illetve felírja ezt a sorszámot, ami a madárnak innentől kezdve az egyedi sorszáma lesz, tehát ez alapján bármit be lehet azonosítani. Tehát ha valaki megfogja ezt a madarat, akkor fog írni egy levelet a Magyar Gyűrűzőközpontnak. Oda én is bejelentem ezt a madarat, összefognak az adatok, és akkor összenézik, hogy hoppá, ezt a madarat Magyarországon gyűrűzték. 2012. május 12-én Vősárkányban, és mondjuk valahol Közép-Afrikában pedig megfogták. És hogyha szerencsénk van, néhány év alatt, ezek a madarak egy olyan 5-6-7 évig élnek, néhány év alatt többször is sikerül őket megfogni különböző helyeken, akkor egy térképre fölrajzolom, az éppen kivartozik a vonulási útvonalon. Na és ugye, ahogy az előbb mondtam, erre nagyon jó példa ez a madár, amit fogtunk, ugyanis ezen minden rágyűrűzők. Poszálta, és van egy gyűrű már a lábán. Jaj. És ez egy horvát gyűrű. Úgyhogy ez valahol horvát országban gyűrűzték meg. Mi nem tudom. Így kell dolgozni, de 6-ból van egy horvát gyűrű. Tehát most azt ezzel elmondom, hogy a nagyobb gyűrűzőtáborokban, ahol mondjuk 4-5-6 ezer madarat legyűrűzünk, ott is mondjuk a 4-5-6 ezerből szokott lenni egy 3-4-5. Úgyhogy ez megkapja egy gyűrűt, mert neki még nincs. Na úgyhogy ezt felírjuk ennek a gyűrűszámát, és nagyon gyorsan tovább is engedjük, mert ráadásul ez egy tojó, akinek kotlófoltja van, tehát ő valószínűleg a tojásairól vagy a pici fiókáiról kelt föl. El kell engednünk. Vagy már eket. Levi, beírod ezt nekem, ha megkérlek, hogy rossz állok. Két sorba kéne most írni. Zagreb. Sivogatod. Angolokat, visszafele jövő Nádrigómat, a görögök névután. Úgyhogy ez a madár, ez ugye Afrikában telel, tehát valószínűleg vagy az őszi, vagy a tavaszi madár, a vonulás során gyűrűzték Horvátországban. Hát majd kiderül, igen. Én ezt most le fogom jelenteni a Magyar Gyűrűzőközpontnak, és ők meg lekérik majd az eredeti gyűrűzési adatait. Most már hál' Isten, hogy az internetnek köszönhetően pár hét. Akár lehet, hogy egy pár napon belül is lesznek adatok. Korábban ez még éveket vett igénybe. Na, megmutatom még azt, hogy lássátok egyetlen, kiről van szó, a foltos nádipuszáta. Ugye nádipuszáták ezek a nevükből is kitalált, hogy a nádasokban fészkelnek. És ő az egyik leggyakoribb képviselő a környéken. Meg lehet egy picit simizni, ha valaki szeretnél, ha óvatosan, így hátulról. Úgy. Te is megsimizheted. És elengedjük gyorsan, jó? Hadd menjen vissza a fészkére. Nézni a hálót, nehogy belemenjen úgy. Visszamegy. Ilyen vékony a háló, hogy észre se veszi. Egy madáron egy.
Igen. Akkor voltam bajban. Hát akkor lehet kivétel, hogyha ugye mostanában az, ugye ez a hagyományosan minimum gyűrűzés, de mostanában egyedül többet használunk ilyen színesen, ilyen színkódos gyűrűket, amikhez nem kell úgyból megfogni a madarat, hanem tárcsővel vagy egy óspektivel le lehet mondani, hogy megfognák. Akkor mondjuk azt úgy szoktuk, hogy rakunk rá egy egyik lábára egy aluminium, a másik lábára a színkódos. Biztosan biztos legyen, hogy mindegyik, de hogyha csak aluminium, vagy nem tudom rendesen olvasni, vagy már olyan, hogy látom a legközelebb, már nem biztos, hogy tudják olvasni a legcsebb. De kettő nem van. Sándor, még annyit kérdem. Ha már tudok, követtem én is Angolába, meg Dél-Afrikába, néven néztem, hogy merre fele mennek a 8-ból 6. Hát ugye ez meg már a következő lépés a színegyűrű után, most már ugye mondtuk arra olyan picit elemetriás adók, hogy de ilyen simán dedekén külcseméret, hogy madarakra már vannak ilyen adók, amiket simán másfényen keresztül. Megkérjük a másik madarat közben. Mazor! És jót tesz neki ez a meleg bezártság érzés. Eljöhet vele, hogy kocskával lecsivál elfér. Jaj! Madarás embernek ilyet nem mondja, hogy ez a macska. Télen egy néli etette a cinkéket, meg a macska. Ömi? Ugye egymás mellett. Hát, ez komoly kihívásod. Ömi? És akkor főbontháborod van. Ó, ha. Elfér. Azt mondtál, hogy elfér. Furcsa, ilyen eltűnik egy madár, nem? Jaj, elférnek. És nem éhes a macska. Tűzvíz. Hú, ez azt hiszem, hogy egy kolléganőmnek ez egy öröm lesz. Dóra, gyere, nézd már meg! Ez már eddig. Nézd meg, most kap a lábára egy gyűrűt. Már meg is kapok. Látjátok, már ott van a lábára. Szépen lazán, körvetlen fordítani, nem nehéz gyűrű, de nagyon könnyű anyagból vannak ezek a alumínium gyűrűk. Őt is meggyűrűzzük. Aha, két gólya. Két fekete gólya. Akinek van távcsőve, nézd meg őket. Őket viszonylag itt kell látni. Ez egy fekete gólyák. Csak a hasukon van fehér. Két fekete gólya. Hát, csak kellett fölnézni. Benne van az éjjel. Na, megmutatom közelebbről egy kicsit őt is. Kicsoda? Ula? Na? Tudom, milyen kis pöccsöta? Ő meg az énekes Rigó. Jó. De mit tudom, elsősorban. Ugye a fekete Rigót valószínűleg már többen láttatok. A fekete Rigónak a hímia az szép fekete, az egész madár, a tojója az barna színű, együttetően. Az énekes Rigóra pedig az a jellemző, hogy neki a háta barna színű, viszont az alsó test az ilyen fehér alapon sötéten petyezett, foltozott. Hú, de nagy! Nem. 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 Nem